bronzon nem tudnak megölni? Az érdekes egyébként. Hagylak, ne ölj meg. Aha, én is szedtem fel jókat. Léci, ne ölj meg. Nem akartlak megölni. Nem akartak megölni, hagyjál, Léci, nem akartalak megölni. Nem akarlak megölni, kérlek, hagyj, Léci, hagyjál. Ne legyen ilyen rövid a videó. Köszönöm. Ki dobálja ki egyébként a cuccokat? Nem tudom. Lehet, hogy nyugodtan lehet. Léci, ne ölj meg, kérlek, ne. Akkor... Várj, én még csak itt szétnézek, hogy van-e valami. Jó, hát szerintem induljunk el. Aztán innentől kezdve már harcolunk, ha megtaláljuk egymást. Az kemény lesz. Csak ne ölj meg, kérlek, ha meglátsz. A menetet befejeztétek, gyertek a MC Pro Craftra. Nem áll. Soha. Nem tudok semmit se csinálni a sütőt. Nem tudom letenni. Dehogy nem hallod, Matyi. MC Pro Crafton megvan, hogy full gyémánt cuccot szerezni. Full gyémántom van, csak ólom nincsen. Kard meg többi felszerelés. Már vért kéne. Hát ez így már biztos győzelem. Szerintem. Tudok egy jó. Most hová ment? Vagy most hová menjünk Hát már Dégrész azt mondta, hogy videózik Mineworld-en. Csak. Akkor megy... Aha, itt van egy. Hát ez hihetetlen. Farmolok kaját. Hányasabb van célod, Matye? Most bocs, hogy itt jövök. 2 és még egy fél kéne. De most Ó, de jó neked. játszatok, vagy mi? Mineworld. Jól van, megyek én is. És Mineworld-en hol? Hunger Games már elkezdtük. Ja, majd a következőben jöhetsz. Akkor öljétek meg Da. Dehogy nincs, úgy nem izgi. Na, öljétek. Vannak benne mobok? Persze, hogy vannak. Persze. Hát én nem tudom. Én eddig nem láttam, de vannak. Ebben még nem láttam, de már láttam. Itt lesz egy láda. Itt tudom, hogy lesz egy láda, de ezt lehetetlen elérni. Az, ami tegnap Ja, igen, az ugyanaz. rátépézek, tudod. Nem már, ne tévézz rám, kérlek. Ott volt egy zombi. Ez diszkrét, ez konkrétan minden, meghaltam. Ne, akkor át kell lennem. Gyorsan. Elvesztettem, merre kéne kimenni. Jó. Gegősz, látod azt a Ravent, vagy mit? Mi a fenét? Raven, vagy nem tudom. Nem tudom. Végszurváloztam azt a kis szakadékot. Aha. Pályába. Ha? Azt. Abba beleugrottam, mert Na, ott itt sok belenézünk. chest van. Aha, itt lesz valami. Tudom. Itt már jártam. Igen, valakinek megszakadt a kapcsolat. Az! Szuper nehéz parkour, mikor a... Úristen. Az nem ér sokat. Az nagyon rossz. Most mi a fenének jöttem ide? Vajon ki fog nyerni? Szerintem te. Jövök a spawnon. Ide tessék a ládákat, hogy azt olyat nem tesznek. De, azért tesznek. Chestrezet. Mennyi mob van itt? Ha. Mennyit is kell neki gyakorlatilag? Akkor vannak. Na, vagy vele, vagy már... Rogatnak Skype-on. De az ki? Istenem. Gegasz, elkezdted a vidit már? Már rég. Akkor kezdjünk már egy újat. Nem. Szóval végig játszom. Ja. Bambino, Hát nem van csak tovább. Csőponi, gyere MC Pro-kra. Na, gyere már Mineworld-re. Mindjárt megtalálom a legendás ládát. MC Pro-kra. Ami Mineworld-re vagyunk, a Gegősze, itt Hunger Games-ezünk, de full diaszettem a Hunger Games-ben. Mi? Tényleg? Nem, csak a návért. Full dia set, Matyához, az már egy kicsit túl erő. Csak a
kikapcsolta, volt ott a ládákban. Ja, a spawnon alá. Azt a Ender Pearl. A fene vegye meg. Ez a K.O. Az Ender Pearl az ilyen tök menő. Ja. Én szúzbánba direkt dobálom. Azt így addolgatom magamnak. Aha, itt lesz valami. Ott az a hülye hegy, ahova nem tudom is felmászni. És odét ugrottál le, ugye? Nem, rendőrpördöztem. Ja, igen. Igaz. Az te csaló vagy. Az igaz. Na, Hogy ilyen más nem cég Minecraftra? neki. De nem igaz, hogy ilyen szar cuccokat szerzek? És milyen kardon van neki? Dia. Pont jó ládát nyitottam ki. És nem enchant volt, hogy ott nem kérdezni. És miért nem enchantol? Vagyis enchantoltad. Oké. Van itt enchanting table? Mert van 7-es enchanting. Samu MC Procraftól hol vagy? Van A az képítésre. enchantot. Aha. Jó. Matyi, megjött már MC Procrafton a rangod. Aha, már tegnap. Egy csonttal a fejemen menőztem. Melyikkel vagy fenn? Most a 912. Amúgy én holnap nem fogok suliba menni. Miért? Nem tudom. Már most hiszem, Vagyok. hogy te egy klán, és én vagyok itt mindjárt a... Kreatív vagyok. Gegösz megint azon a hegyen mászok. És majd rendőrpördözök direkt. De nem igaz, hogy csak kaját találok. Hát ez... Nekem meg pont az Amúgy volt. itt most mit csinálunk? Ó. Nekem nincsen 1,5. rangot, nézd, 1,5. nézd, 1,5. Akkor inkább ezt. aranycsa. Az azért jó videóban, hogy itt sincsenek játékkal Samu, építünk egy házat. Áhá, mindjárt találok egy chestet. Itt lesz valami. Különbe kellett volna beszélnünk. Jó, vagy megvársz. Itt érzem, hogy lesz chest. Itt Majd a érzem. következőben. Hívták külön. Oké. Szuper nehéz. Azt a kurva! Szóval, Mindig ezen a szar hegyen mászok. most milyen helyen vagytok? A Arena 3-ba. Figyelj, majd kiírja, hogy ki halt meg elsőnek. Vajon ki lesz az? Szerintem én. Anyám. Nem a mókus. Hát itt biztos, hogy nem találok semmit. Samu, amúgy mi a jelent Skype-on? Egy ilyen mi a neve? Egy ilyen... Tintahal. Igen, az. Á, ez nem értem meg. És Tömös Sámuel láttam a neve. Aki fel akarja venni, az vegye fel nyugodtan. Nincs Én barát. nem akarom. Samu, én írtam üzenetet, hogy jelölj be Samu. Jó, hívlak. Nézzük, mi van az Azt így emeleten. visszaír, bunkó létemre nem jelöllek be. Én se jelöltem be Samut. Hol lesz chest? Azt én nem tudom megmondani. Én meg nem tudom a barlangot, pedig ott volt. Júj! Hol van a kibaszott barlang? Anyám. Jó, már érdekel, felendőrpörlözök a barlangba. Nem, Jó, az! Azt a fél szívem maradt, mert lezuhantam. Oh, Matyi, ez is szar, hát ez hihetetlen. Matyi, Skype VV-n tudod, hol vagyok? Na, Megmászok egy egész házat azért, hogy találjak egy chestet, és mi van benne? na. Étel! Nem működik ez a nyomólap. Mint? Jani, Csonti. Akkor azt nem tudom melyik. De Skype VV-n itt vagyok. És hol van itt a diagatja? Én tudjam. Egy kicsit körbejártam az Hol, melyik egészet. szigeten? A Most megnézzük a házakat. Azon azt hiszem csak vagy szívvelő van. Itt egy... lassúsak, most komolyan ezért bevettem?
A picsába, ezt jól ejtettem. Elhasználtam összes endőrkörlömet azért, mert elcsesztem valamit. Na itt lesz chest. Gegösz, nincs endőrkörlöm. Nagyobb előnybe kerültél. Én meg folyamatosan csak kaját szerzek. Jó, itt hagyom ezt a hegyet. Ez valami. Na. Meghaltam. Aha, győztem! Ennyi vagy! Sziasztok!